De ma már nem engednek ki az utcára egyedül egy gyereket. Autóval viszik, oda-vissza, mennek. Tehát miért van az, hogy ennyire félünk egymástól, ennyire féltjük a gyerekeinket, hogy Édesapám olyan családból származott, ahol a férjnek 3 feleségétől 8 gyermeke született. A 9. volt a legidősebb lánynak a fia, akit neveltek. A második feleség egy özvegyasszony volt, aki hozott 2, tehát volt időszak, amikor 11 gyerekről kellett gondoskodni. Az egyik fia, amikor a háborúban megkapta a meghívót, a legkisebbik volt, és vékony, tudom, ügyes talpra esett, csak hát gondolta az idősebb testvér, hogy nem fogja bírni a háborút, ő ment el helyette. az idősebb. Az idősebb. Jé. És a végén 2 évet volt valahol Oroszországban, hadifogságban. Anyukám még 2 voltak, és a háború végén, amikor már szedték fel az aknákat, a falu szélén a fiútestvére teheneket legeltetett, és a többiek dobáltak egy aknát, és az akna, amint fölrobbant, a repesz az ő lágyékát találta el, és mire Győrbe értek, elvérzett. Mi itt jártunk iskolába, itt voltunk gyerekek, aztán elkezdték ezeket a szemközti 4 szintes házakat építeni. Szembe lakott az osztályfőnökünk, és minden másnap megkaptuk tőle, hogy látom, elmentél focizni. Te meg látom, elmentél kerékpározni, aztán mindig itt jártattátok a csőrötöket még, vagy másfél óra szem előtt voltunk. Igen. Nyomott a fizika tanárunk 7-es, 8-asként elvitt bennünket a Rábára kajakozni. Ha végig gondolom, hogy a csodába tudta, hogy jól úszunk, de volt benne az a bátorság, hogy elviszi ezt a 11 néhány gyereket kajakol. Tudod? Meg itt az utca végében oda jártunk mi télen korcsolyázni, mert följött a talajvíz, megfagyott. Suliból úgy jöttünk haza, hogy a bakancra rátekertük a kurblis korcsolyánk volt, tehát nem ám műkorcsolya, de szabadak voltunk, nem kellett félteni bennünket. Jó, más volt azért a közlekedés is. Igen. Itt a sarki ház volt az utolsó ház. Bennünket első osztályban 1-2 napig elkísértek a szülők, ezen az utcán, ezen az úton keresztül mész, itt megint megyünk, még egy kész, ez volt. Ennyi. Bármerre csatangoltam, mindig volt 1-2 barátnő vagy rokon gyerek. Soha nem éreztem félelmet. Aztán én kísértem, megvittem ugye a tesómat iskolába. Ki volt készítve a konyhába az étel, csak meg kellett melegíteni. Nem jelentett gondot, nem volt mikro, meg nem tudom, félkész kaja, meg hasonlók. Megtanítottak erre bennünket, elláttuk magunkat. Meg kellett melegíteni, a ciki az volt, hát nincsenek itthon anyuék, akkor belfegő filmet nézzünk, valami sorozat volt, és akkor kint felejtettem a gázon a melegíteni valót, éreztem, hogy valami kirohantam, szénné éget, kinyitottam az ablakot, és röptettem az egészet. Milyen impulzusokat kaptál a szüleidtől? Őszinteség legyen, bizalom legyen, mindent mondjuk el, mert anyuka szemben mindent lát, apuka füle mindent hall. Szóval tisztesség és becsület. Milyen fegyelmezési és büntetési eszközök voltak a kezünkben, a szüleidnek is, és neked, mint pedagógusnak? Bennünket nem ütöttek meg a szüleink. Ha nagyon rosszak voltunk, akkor sarokba térdelés volt. A tesóm, Anna, bocsánatot kérek, de azért most már megbocsátasz, és fölkelhetek a sarokba. Engem úgy kellett onnan kiimádkozni. Ez volt családon belül. Aztán az általános iskolában volt egy tüneményes, keménykezű énektanárunk.
aki az egész iskolában fegyelmet tartott, és az osztályunkban volt egy-két nagy vagány srác. És első órán megkérdezte, hogy na, ki milyen jegyet szeretne ebből abból a tantárgyba, írt a ceruzával. Ha nem úgy történt, akkor utána, jó, te segítesz, jössz majd az énekszertárba. És ott azért elég tisztességesen a fiúknak a seggire magyarófa veszővel rávert. Úgyhogy mondták, hogy hazamentek, és akkor beleültek a lavó hideg vízbe. Elmentek, visszajöttek, egy szót nem szóltak, inkább csöndben. Nagyon csöndben maradtak. Nem rohantak a szülők, hogy Nem. feljelentsék a tanárt? Nem. Lányoknál is volt olyan, aki vagy vagány volt, vagy kicsit szájalt, vagy nem tanult, lusta volt. Maximum körmöst kapott, akkor még favonalzó volt. Matekot tanítottam, és nagyon-nagyon jó barátokra találtam, akikkel Győrből jártunk ki. Volt egy tüneményes 5. társunk, egy nyugdíjas iskolaigazgató. Lányok, ezen nem kell agyalni. Lányok, ezt csak túl kell élni. Csigavér, és ez megmarad bennem, hogy csigavér, ezen nem kell agyalni. Ezt csak túl kell élni. Testvéremék akkor már házasok voltak, volt 2 fiúgyermekük. Nekem a 2 gyerek az olyan, nem volt saját gyerekem, de ez a 2 gyerek olyan volt, hogy ahova mentem, vagy jöttek velem, vagy megkérdeztem, van-e kedvetek, de mindig volt. Tehát tulajdonképpen a nagynéni, a bősz nagynéni szerepét játszottad? Igen, a nagyobbik srác kerékpárral járt ugye iskolába. Fölhívott, hogy hazaértél már? Este 9-kor. Mondom, igen, most értem haza pár percet. Azt mondja, jó, mindjárt megyek, nyiss sajtót. Pizsamára fölvette a melegítőt, hátizsák, kerékpár. És te hogyan fegyelmeztél, amikor tanár voltál? Amikor nyúlra kerültem, nem nagyon kellett fegyelmeznem. Egyrészt azért, mert nem matekot tanítottam, és ott az volt, hogy ha nem figyelsz, akkor hónap felelsz. Hát néha fel kellett emelni a hangomat, de utána meg abban a pillanatban lehalkítottam, hogy figyelj, mit akarok mondani. Igen. És amikor átkerültem a középiskolába, féltem tőlük, hogy én ezeket nem fogom tudni fegyelmezni, meg tanítani, meg viszont nem volt egyetemi képesítésem, tehát én kimiseket nem taníthattam, hanem taníthattam cukrászokat, pincéreket, szakácsokat. Na, ott már voltak olyan gondok, nem is fegyelmezési, hanem nem akartak tanulni. És mértékegységátváltás. Nem tudtak mértékegységet átváltani. Akkor százalékszámítás, akkor elküldtem őket a bankba. Mindig más-más 2-3 gyereket. Ha a könyvtárban voltam, ott meg az ember könnyebben tudott beszélgetni. Egy sereg sérült, problémás gyerek, ott öntötte ki a szívét. Én akkor is utazgattam, a német barátnők Lipcse mellett éltek. Ott jól éreztem magam. Itt szemben lakott egy idős hölgy, mind a 2 lánya Svájcban kötött ki. Mondta, hogy hát el szeretne elmenni. Mondtam, hogy jó van, Vali néni, én elviszlek téged. De hiába volt az embernek térképe. Leírták, hogy ezt kell nézni, azt kell figyelni, most itt van egy torony, amott egy magas épület, aztán egy templomnál jobb. És oda találtam, de nem volt telefon, nem volt GPS, hát az a térkép az igen hiányos volt, csak a főútvonalban. És nem volt félelem bennem. Jó volt, tudod, ott is, hogy az ember szabadon közlekedhetett. Ma már nem tennéd? Ó, dehogy nem. Biztonságban éreznéd magad a telefonod nélkül? Én azt hiszem, igen. Megdöbbentő volt látni azt, ahogyan az út mentén az anyuka egy hálóba beletette a karon ülő gyereket, tehát ez ilyen 6-7 hónapos lehetett. Az a háló az így lelógott. Ha jött valaki, akkor kiszolgálta, éppenséggel a saját termékeire árulta. Én mindenhova elküldeném az embereket. Elküldeném azért is, hogy lássák azt, hogy nincs minden megadva, és mégis
Indiába, valami szegény helyre, hogy tanulja meg, hogy a minimális életkörülmények között is békések, boldogok, egymást segítik az emberek. Mi volt ez a pillanat szerinted a történelemben, amikor ez úgy berobbant ez a félelem az emberek lelkébe? Egyrészt a kényelem, talán az is közrejátszik, hogy mindig jobbat akarnak a gyereknek, de azt a szabadságot, azt viszont egy városi gyermek nem kapja meg, amit egy falun élő átél. Én hálát adhatok a sorsnak, hogy befogadtak annyira, hogy ránk merték bízni a gyereket. Most látok olyat, érted, hogy egy nagyszülőre a saját gyermeke nem bírja rábízni a gyermeket. Ha én lennék a mesebeli tündér, mit kívánnál tőlem? Mire vágyódsz? Talán a békesség és a nyugalom. Ne legyen gyűlölködés. A becsületesség, az adott szó, ezeken javítani kellene. Ezeken nagyon javítani. És az a baj, a gerincesség.